Sziasztok gyerekek, én Mericsel 99 vagyok, és elérkeztünk egy újabb videóhoz, amiben ilyen kis kártyákat fogok bemutatni, de nem akár, hogy anyukám elrendezett így 2x5 paklit, így. Igen, ott a benipovás táska, de nem is arra gondoltam. Mindjárt megmutatom jobban, hogy itt 1, itt 2, itt pedig még van nekem 2. Na szóval itt Barca Real mérkőzés fogunk játszani, és megnézzük, hogy melyik csapat lesz. Én nem néztem meg, azért kértem meg anyukámat, hogy csinálja meg ezt az egészet. Na szóval kezdjük így az elsővel. El is húzom az elsőt. Lionel Messi. Basszus, hát meg is szerezték, magyarul mondva a Barcelona a gólt. És igen, mindenfajta kártyákból van nekem. De Messi megszerezte az első gólt. Hol fogom letenni. És a következő nem más, mint Ribery. Hát, ez nem... Rakitic. Rakitic megszerezte a második gólt. Hát ilyen nincs. Oblak. Hát anya nagyon jó elrendezte. És egy Marcelo is felbukkan. Szóval így tehát a mérkőzés 2-1-re zárul. Csak én ezt megcsinálom, ezt félre. És akkor a Barca pedig hogy itt lesz így. Ja, kicsit átrébb teszem így a kamerát. És így. Na, másik. Fellaini. És egy Suárez. Hát úgy látszik, hogy ez egy El Clásico, hát nagyon veri a Barca a Reált. Egy Saul, de még meglássuk, hogy mit tartalmaz a másik. Na, Gabi és Manuel Neuer. Na, vezetünk, akkor ezt úgy fogom csinálni, hogy a pakokat ide teszem. Nézzétek, így csinálom. És így nem látom semmelyiket se. Hopp, ezt így lecsúsztattam az asztalról, és nem nézem meg. Na, akkor kezdjük. Marquinhos. Nem tudom, de ez nagyon rossz állapotú kártya. Juanfran. És Casemiro megszerzi a gólt. Szóval 3-2 ezzel az állás. És Jimenez az utolsó mindent eldöntője. Pár kis 5. Fú, nagyon izgulok, hogy ki fog nyerni. Lehet, hogy döntetlen lesz, de ha döntetlen lesz, akkor lesz egy visszavágó. És akkor megcsináljuk ezt az egészet. Szóval kezdjük. Kiegyenlített a Real Madrid, gyerekek. 3-2. Ez de mekkora fordítás a Real Madridtól. Hihetetlen. Egy Castro. És Keylor Navas ott van. Megfordította a Real Madrid, hát addig pattogott a labda, amikor Keylor Navas lőtte, hogy belent. Jó, és egy ilyen Palermas örülő kis logó, szóval 4-3-ra tehát vezet a Real Madrid. Nézzük meg, hogy mi történik, és ez egy Gündogan. Nagyjából így nyert a Real Madrid, és amit nem választott be anyukám, hát nézzük. Román, hát ha nézzük, hogy van-e Barca, hát
azt látom, hogy 2 Real Madridista van. Értem. Úgyhogy az nem, várjatok, még van egy kártya. Jaj, Robert Lewandowski. Ez nem nagyon, hát... Nyert szépen a Real. Az utolsó pillanatokban fordította meg a mérkőzést. És ha szeretnétek még ilyen videókat, akkor dobj egy lájkot, és iratkozz fel. A Barcelona nagyon elbízta magát, de is jöjjenek a gólszerzők a Barcelonával, Rakitic, Messi, az nem jön fel, Luis Suarez, Real Madridnál Keylor Navas, James Rodriguez, Casemiro és Marcelo. Így lett szóval 4-3 a mérkőzés, ugye itt van 4 madridista és 3 barcelonai. Szóval, ha szeretnél még ilyen videót, dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, mert amúgy ez az igaziben itt csinál, ami már volt egy másik csatornám, hát igazi, mert nem vagyok bábú. Amúgy se vagyok bábú. Szóval az előző csatornámat ugye feltörték, és ezért nem tudok már azon videózni. Szóval aki arra a csatornámra fel volt iratkozva, ami már nincs videó és át lett nevezve, mert az, aki feltört, át is nevezte a csatornát Burkusra, és arról iratkozzatok le, és iratkozzatok fel erre a csatornára, mert ezeken lesz vlog, és itt nem töri fel senki. Szóval, hogyha tetszett ez a videó, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra. Én Benicsen 99 voltam. Sziasztok!